Tudja, hogy milyen ünnep lesz holnap? Hát tudom, március 15. Nemzeti ünnep. Március 15-i forradalom. Március 15-e. Nemzeti ünnep. Március 15. Persze, hogy tudom, március 15-e. Március 15-e. Nemzeti ünnep, március 15. Március 15-e. Március 15-e. Március 15-e. 1848-as forradalom emlékünnepe. Március 15-e. Március 15. Március 15-e. És azt tudjátok, hogy mikor volt egyébként a forradalom? Azt nem. Azt nem. Okay. 1848-ban volt, azt tudom. Vissza valamilyen megemlékezésre, vagy ünnepségre ennek kapcsán? Nem most már, mert az iskolában voltunk már, templomban, meg voltak, ilyen énekeltek, meg minden, úgyhogy most már nem. Nem valószínű, mert sajnos én nem is tudtam, hogy persze milyen ünnep lesz, de valószínű ki megy Korfűre. Hát nem. Majd otthon. Majd felnézünk a Széchenyi térre, hát ha lesz valami. Városra, igen, mindenképpen. Ma voltam a sulimban. Nem tudok, sajnos. Kicsit oda vagyok. Igen, Komáromban a szüleimhez haza. 48-as térre megyek, ott lesz koszorozás. Nem, inkább mi az iskolában tartottuk ugye megemlékezést. Nem hiszem, mert mi éppen most kirándulni vagyunk, és nem valószínű, hogy hazaérünk az ünnepségre. Most voltunk az iskolában. A városi rendezvényen a 48-as téren ott leszek mindenféleképpen holnapi nap. Én itt lakom a belvárosban, meg ez hozzátartozik ehhez a naphoz. Minden évben ki szoktam menni. A születésnapomat szoktam ünnepelni ezen a napon, úgyhogy általában kihagyom. Tudjátok-e, hogy hány évvel ezelőtt volt a 1848-as forradalom? Hát... Régen, elég régen már. Most írtek rá, ugye, jó? Hát speciál hirtelen nem tudom, de 48-ban voltam. 52, meg 164. Igen. Na hát, óriási fejszámoló vagyok. Kérem.